Jó, Drevi vagyok, délután Berlinbe jártunk a Honor globál eseményén, ahol megcsodálhattuk a Honor legújabb termékét, a Honor 9-et. Erről láthattok most egy első benyomásos videót. A Honor 8 nagy sikere után nagy teher volt a gyártó vállán, ezért csak kisebb változtatásokat eszközöltek ennél az új modellnél. Külsőre a tavalyi 2,5D-s kijelzőt egy új 3D-s üveg váltotta. A legfontosabb változás a Honor 8-hoz képest, hogy a telefon új lenyomatolvasója a készülék hátuljáról a legelejére került, ezért megtévesztésig hasonlít a Huawei P10-re. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, jobb felső sarokba tudtok ezzel kapcsolatban szavazni. Ez a gyakorlatban még jobban lekerekítettséget jelent. De a hátulját nézzük, itt történt az igazi változás, egyszerűen még csillogósabb a Honor 9-nek a hátulja, mint bármilyen más telefonnak. Talán a Sony XZ Premium csillogós hátlapú telefonja tud ezzel vetekedni. A színeket tekintve 3 új színnel indult a paletta, a tavalyi Honor kékkel, feketével és szürkével. Nekem a fekete tetszik a legjobban, de sajnos a szürkét kaptuk meg tesztre. A prezentáción előszeretettel vetették össze a sebességét az S8-as telefonnal, ahol néha-néha egyéb alkalmazás megnyitásakor talán meg is verte teljesítménybe. Ezt a teljesítményt a Honor 9 fele annyiára hozza, mint az S8. Nem hiába az S8-al versenyzett teljesítményre, mert kézbevételre a telefon hátulja egy az egybe az S8-ra hajaz. A teljesítménnyel meg voltam elégedve, megkapjuk a legújabb Kirin 960-as processzort, és belső RAM-ból 4 és 6 GB közül választhatunk, emellé 64 GB és 128 GB belső tárhely társul. Az első benyomásom a telefonról nagyon pozitív volt, és várom is, hogy megjelenjen hivatalosan is Magyarországon, mivel ez megint egy remek készülék lett szerintem. Pontosabb, mélyebb lélegzetvételű tesztekre pedig majd a következő hetekben számíthattok. A hivatalos európai indulóár 449 euróról indul, ez nagyjából Magyarországon 180 000 forint lesz. De ennyit a Honor 9-ről, nézzük azt a 3 terméket, amit szintén bemutattak ezen a prezentáción. 49 euróért lehet megvásárolni a legújabb Monster és Honor kollaborációs fülhallgatót, ami egy szép kék színű, egyszerű fülhallgató, ami lapos kábellel kapható. És ami az izgalmasabb, hogy bemutattak egy okos karkötőt is, amivel akár úszni is tudunk, és 30 napos üzemidőt ígér, úgy, hogy közben a pulzusunkat is méri. A harmadik termék pedig egy új, bluetoothos edzős fülhallgató, amit alig várok, hogy kipróbáljak. Az utolsó 3 termékkel és a Honor 9-el együtt majd a következő hetekben tudok egy teljes bemutató videót nektek csinálni. Addig is ez a videó ennyi volt, én Drevi voltam, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!